Kicsi. Cirmi, mit keresel ott? Hogy kerülsz oda? Az asztal közepén. Mit csinálsz ott? Mit őrzöl? A halat? Csirkét? Hol van? Melyik szekrényben van a hal? Cirmi? Hova tette? Hol van a hal? Ebbe van? Ebbe van? Vagy ebbe? Hol van a hal? Mit fogsz vacsorázni? Halat? Ki kell olvasztani? Vagy ott? Szereted? Melyik a kedvenc ételed? Töltött káposzta? Nem? Hal? Alaszkai? Tőkehal? Filé? Az a legfinomabb hal. Legesleg jobban ezt szereted? Mennyit bírsz belőle megenni? Egyet? Még egyet? Kettőt? És miért nem volt videó idáig? Nem nyilatkozol? Voltál a fogászaton? Többet oda nem mész? Szépek most már a fogaid? Milyenek lettek, fehérek? Ojjaj, utálod a doktor nénit? Ojjaj, nagyon elaltatott. 10-12 órás kóma? Bedrogoztál? Fájt nagyon? Most már neked vannak a legcsillogóbb fogaid a világon. Te vagy a legegészségesebb. Soha többet fog kőleszedés. Még ha halat ad neked adom, akkor se. Most már te így fogsz elmenni. Nincs több fogkő. Előtte voltál vérvételen is? Arról ne beszéljünk. Mit mondott az orvos? Mi bajod? Azt, hogy te egy ló vagy. Ne haragudj, nem hozom többet szóba. Ezek történtek veled? Kedvenc ételed a töltött káposzta? Nem? Befejezed? Majd csinálunk legközelebb is videót. Ez itt Jenőke,
Az állatok királya. Figyelsz, Jenőke? Az állatok királya este vadászik, nappal alszik. Ő az oroszlán. Minden világos, Jenőke? Tehát hogy hívják ezt a vadállatot? Cica.